Nél Márk. Jó. Nostro még. Málirák egy kutyavér. Nos, teszem még az a hely. Mindjárt az a hely. Este mindjárt a függőnek szétszakították. Mindjárt mindjárt az a hely a kézbe. Vége? Nagyon ügyes vagy. Most mondjuk egy versikét. Bel sötét van, az a hely, mindjárt az a hely, kalaború az a hely. A többi elvették a virágot, csap. Ez volt a csattanó? Nagyon ügyes vagy. Most a Nana, hagyj énekeljem el. Vagyok én, majd megnövök én, nagy leszek én. Ügyes vagy. Mondjuk egy verset. Vigyázzatok. Na mondjad. No, teszem még, az a hely van még, mindjárt az a hely, a hely, korban, az a hely, a trófát, bom. Ügyes vagy. No, teszem még, a indiánok még utána senki, aki megmentsen a biztáron, kerembáron. Azt ír a telefontár, vigyázz rám, az a hely, a mutatkozom, az a hely. Ezt tanultam.